Radnóti Miklós Gyökér című verse Török Tünde hangján. A gyökérben erős urran, esőt iszik, földdel él, és az álma hófehér. Föld alól a föld fölé tör, kúszik, s ravasz a gyökér, karja akár a kötél. Gyökér karján féreg alszik, gyökér lábán féreg ül, a világ megférgesül. De a gyökér tovább él lent, nem érdekli a világ, csak a lombbal teli ág. Azt csodálja, táplálgatja, küld néki jó ízeket, édes égi ízeket. Gyökér vagyok magam is most, férgek között élek én, ott készült a költemény. Virág voltam, gyökér lettem, súlyos, sötét föld felettem, sorsom elvégeztetett, fűrész sír fejem felett.